Először szevasztok! Kedves szabad délután és kedves hétvégét mindenkinek! Az a lámpa egy kicsit erős, úgyhogy legyetek rá a fényből, mert megvakulok. Csak egy kicsit. Egy fokkal jobb, még nem az igazi, de majd megszokom. Na, szevasz Mika! Kávét Esztinek. Úgy kávé SOS. Mizu. Hocs, mint srácok. Technika ördöge. Ismételten közbeszólt. És nem igazán a technika ördöge. Húzzám napszemüveget. A kocsiban van a napszemüvegem, ami éppen Brightonban van. A szemüvegemmel együtt, úgyhogy megint Eszti vakul. Ups. Csak is a munka? Hát, van ez így. Kitartást. Én ma úgy döntöttem, hogy egy kicsit lazára veszem a főzősót, ugye salátát fogok készíteni. A mindenleg az három verziót. Ugyanis egész héten főztem. Annyit főztem, gyerekek, hogy úristen, a fagyasztóban nem, csak benézni se lehet, olyan szinten tele van. Ugye múlt héten szombaton elkövettem azt a nagy hibát, hogy elmentem végre a henteshez, és bevásároltam... Nem, Brightonban van a kocsi. Róla vittem a dolgozni. Szóval múlt héten elmentem a henteshez, és rendeltem egy csomó állatalkatrészt, és ugye mindent megfőztem, mert nem akartam, hogy tönkre menjen. Úgyhogy egész héten főztem, gyerekek, egész hadseregnek való kaja van egy egész hónapra. Úgyhogy nem igazán volt huncutom főzni, meg igazából enni sem nagyon semmi nehezet, mert egy picit túl van terhelve az emésztőrendszerem, maradjunk annyiban. Úgyhogy azon gondolkoztam, hogy salátát kéne enni, és eszembe jutott, hogy nagyon sokan nem szeretitek a rukkolát, ami egyébként egy rendkívül finom salé, és már esetleg nagyon egészséges is. Úgyhogy döntöttem, hogy rukkolás salátákat fogok készíteni ma. Amíg még otthon éltünk, én sem szerettem a rukkolát, otthon nem nagyon szokás enni, bárhogy keserű, meg fúj. Nem az, srácok, attól függ, hogy hogyan készítitek el, milyen íz közegbe rakjátok a rukkolát. Nagyon-nagyon finom, és jó kiegészítője nagyon sokféle ételnek. Lehet ez akár gyümölcs, lehet ez akár hús, lehet ez akár hideg-meleg, nagyon-nagyon finom. Imi bát, hír 2, 35 hónap, OMG. Nagyon szépen köszönjük, szia, Imi, mizu, hogy vagy apa fej? Hát, cukorka time, már most így a live elején, yay! Aki nem tudja, hogy mit csinálok, minden egyes szuper kifcubó alkalmával, milyen Harry Potter féle minden ízű cukorkát szoktunk enni. Szia, Laila, drága! Úgyhogy most cukorka time van. Ez piros! Csak ne legyen földigilisztás, please! A földigilisztás a legrosszabb az összes közül. Még a hideg is. Kirázott a gondolattól. Inkább hányás ízű kerek. Bármilyen mennyiségben. Inkább hányás vagy zárt tojás, csak földigilisztás ne legyen. Léci, ne legyen földigilisztás. Léci. Szevasz, Blad! Mizu, hogy vagy, Blad szamuráj? Ezer éve nem láttalak, hogy s mind? Szenvedtek Atlaszba? Cseresznyi. Köszi, mi? nem tudom, hogy visszaírta már a Hapika, hogy lehet-e építkezni. Menjetek medvét befogni. Legyen ide elhagyni. Na, szóval úgyhogy most salátákat fogok srácok csinálni, megmutatom a három kedvenc rukkolos salátaféleségemet. Azok kedvéért, akik nem szeretik, próbáljátok ki, mind a három rohadtul finom, és meg fogja veletek szeretetni a rukkolát. Biztos vagyok benne. Vettem három zacskóval. Egy nagyot akartam, de az elfogyott, úgyhogy vettem három kisebb zacsival. Csinálok majd egy... Én már építkezem! Elvégre kalózok vagyunk, tehát azért nem kell engedély, hogy bármit csináljunk, úgyhogy igazad van.
Meg, nem tudom, megnéztétek, hogy mennyire aktívak? Mikor voltak fent legutoljára? Ugye oda mentek az épületekhez, akkor azt nem kiírja, hogy hány nap van hátra addig, hogy lehessen lopni a cuccokat. Lehet, hogy már nem is játszanak. Nem mondod! Bakker, az... Sok idő, 7-8 nap, amiket néztem. Oké. Okay. Akkor most jön az előrukkola, úgy. fogok készíteni egy meleg kolbászos salátaverziót. Főleg ilyen hűsi napokra nagyon-nagyon jó. Fogok készíteni egyfajta sonkás verziót, amihez nem kaptam sajnos fügét, friss fügével a legjobb, de áfonyával is nagyon-nagyon finom. És fogok készíteni egy sajtos, gyümölcsös verziót. De három nagyon-nagyon-nagyon-nagyon finom. Én egyébként a rukkolát itt Angliában a kék sajtos körtés saláta verzióval szerettem meg. Rendületlenül az a kedvencem egyébként, úgyhogy azzal fogok kezdeni, majd az lesz az ebétel. Úgyhogy aki szereti a kék sajtot, annak javaslom mindenféleképp próbálja ki, ugyanis ez nem jó. Fogok készíteni kétféle salátaöntetet, ugyanis a harmadikhoz nem kell salátaöntet. Ugyanis, már hozok is pár dolgot, ha már ide jövök. Szóval kell nekem meg ez is. Miért jöttem ide? Vettem spanyol chorizót. A magyar kolbászt is lehet hozzá használni. De ez a csípős csorizóval az igazi. Kicsit más a fűszerezése, mint a magyar kolbásznak, úgyhogy szerintem ezzel sokkal jobb. Hogyha otthon hozzájuttok, vegyétek meg, kóstoljátok meg, nagyon-nagyon-nagyon finom. A másik féle salátához prosciuttót fogok használni, ami egy olasz érlelt sonkaféle, nem füstölt. Tehát ne számítsatok füstölt sonka ízre, ez nem füstölt, ez érlelt sonka. Rá is van írva, hogy 14 hónapos, minimum 14 hónapig érlelt sonka. Eszméletlenül finom, enyhén sózva van. Nem igazán tudom megmondani, milyen íze van. Prosciutto íze van. Nagyon finom, nagyon finom. Hogyha ehhez is hozzájutok otthon, annól, amikor voltunk otthon, legutoljára láttam a nagyobb üzletekben. Nem olcsó, ez tény. Viszont amint látjátok, papírvékonyra van meg, ugyanis rendkívül erős íze van. Ez olyan, mint a parmezán, abból is csak nagyon kevés kell. Eszmenetlenül finom. Ennek van egy olcsóbb verziója, a spanyol Serrano sonka. Az is érlelt, csak az nem Olaszországban készült, tehát ez is jogvédett termék. Prosciuttónak csak azt a fajta sonkát lehet hívni, érlelt sonkát, ami Parmában készül, ami egy város Olaszországban. A Serrano Ham az meg a spanyoloknak a szárított érlelt sonkafélessége, az is nagyon finom, annak picit más az íze, ugye mert eleve más országból származik a sertés, az is nagyon fincsi. És ezen kívül szükségünk lesz gorgonzolára, ami egy kék sajt féleség, ez puha, tehát nem olyan, mint a Stilton, ami egy félkemény, törhető, mózsolható sajt. Ez puha, ez krémes. És ezen kívül, nyugodtan vegyétek meg ti is a Tesco-s verziót, ez balzsam ecet redukció. Tehát igazából sűrített balzsam ecet cukorral. A lényeg az, hogy fogják a balzsam ecetet, raknak bele 2 tonna cukrot, és addig fűzik, amíg ilyen sűrű szirup nem lesz belőle. Nem kell belőle megvenni a méreg drágát, ugyanis nem annyival jobb, mint amennyivel drágább. Az olcsós Tesco mákás nagyon-nagyon finom, tökéletesen megfelel a salátára. Jó, jó.
Úgyhogy a sonkás verzióhoz a balzsam ecet redukciót fogom használni. Gorgonzolához csinálok egy egyszerű olívaolajos citromos salátaültetet, és a csorizóshoz fogok csinálni egy tejfölös ötöket. Úgyhogy jó lesz. A gorgonzolással fogunk kezdeni. Minden más elpakolok. Ezt is. Kérlek, citrom. Legegyszerűbb saláta öntet a világon, srácok, és a salátás 99%-ához tökéletesen megfelel. Szükségünk lesz egy citromfocsaróra, egy kisebb üvegre, ugyanis ebben fogom összerakni a salátaültetet. Sebes Koros, szia, szia! Üdvít nálunk! Köszönöm szépen a csatlakozást! Szóval a salátaültetnek két alap hozzávalója van mindegyiknek, és ezt kedvetek szerint variálhatjátok. Szükség van valamilyen olajfélére. Ebből használhatok semleges ízolajat, hogyha nem szeretitek az ízes olajokat. De attól függően, hogy milyen salátához használjátok, és ugye persze, hogy mit szeretek, nyugodtan használhatok ízes olajakat, ilyen például az olívaolaj, aminek van egy jellegzetes íze. Abból azt javaslom, hogy a jó minőségű extra szűz olívaolajat használjátok, ugyanis ez nem keserű, az nagyon-nagyon finom, kellemes oliva íze van. De használhatok akár avokádóolajat, repceolajat, mogyoróolajat, eszméletlenül finom, nagyon-nagyon jó. A lehetőségek száma végtelen. Ezen kívül szükségünk van valamilyen féle fajta savra. Leggyakrabban, legegyszerűbben használható a citromlé. Ezen kívül használhattok valamilyen fajta borecetet, vörös vagy fehér borecet, ugye attól függően, hogy milyen salátához használjátok. Használhattok alma borecetet, vagy használhattok akár mustárféleségeket is. A lényeg az, hogy kell valamilyen savas tartalom, ami semlegesíti az olaj nehézségét, ezt az olajos, mászkos a tulajdonságát, és ezen kívül szükségünk van némi fűszerezésre. Szia Feca, hello, hello! Üdv neked is! Köszönöm szépen a csatlakozást! Szóval fűszerezés, lehet bors, hogyha szeretitek, ebből használhatok szimpla fekete borsot, vagy használhatok színes borsot, ami ugye többféle borsnak a keveréke, ennek másfajta íze van, van egy jellegzetes fűszeres íze, de használhatok akár egyfajta borsot is, ami ugye nem kifejezetten a fekete bors, lehet ez fehér bors, lehet szecsuáni bors, ami ugye, aminek van egy ilyen kicsit ilyen csípős, zsibbasztó fűszeres utóíze, ez szeretlen jó egyébként. Én általában színes szemes borsot, ez ilyen vegyes szemes borsot szoktam használni, ami ad a salátaöntetnek még egy ilyen kis extra pikáns ízt. És ezen kívül, hogyha szeretitek, használhatok még mindenféle fajta zöld fűszert is. Rátok van bízva, de ez az alap három hozzávaló kell, valamilyen fajta olaj, valamilyen fajta sav és a fűszerezés. Hogyha nem mustárt használtok, hanem citromlevet, vagy borecetet, vagy almaecetet, akkor az arány 2:1 szokott lenni, tehát két rész olaj, egy rész sav, és utána jöhet a fűszerezés. Úgyhogy én azzal szoktam kezdeni, hogy kicsavarom egy fél citromlevét, az jöhet bele a kis üvegembe. Most nem akarok sok salátaöntetet csinálni, úgyhogy csak egy fél citrom elég. És ehhez öntök kétszer annyi extra szűz olívaolajat. Ennyi. Mivel a gorgonzolám rendkívül ízes, így most nem fogok használni zöld fűszereket, mert hogy nincs erre szükség, csak egy kis színes borsot, meg só. Értelem nem regisztrálta az agyam, hogy ott van a só. A salátaöntetekhez én ezt a Himalája kősót szeretem használni a legjobban, mert sósnak sós, de ugye mivel ennek nagyon magas az ásványi anyag tartalma, van egy kellemes ilyen, nem is tudom, ilyen fémes
utóíze, jó salátához, az a lényeg, én nagyon-nagyon szeretem, mert rendkívül egészséges. És nagyon egyszerű befejezni a saláta öntetet, összerázod. Ez így összerázva, hűtőben, egy-két hétig gond nélkül eláll, úgyhogy nagyobb mennyiségben el is lehet készíteni. Arra figyeljetek oda, hogy ha ezt így leteszitek és berakjátok a hűtőbe, szét fog válni az olaj a citromlétől, úgyhogy ne jegyetek meg, az teljesen normális reakció, nincsen más dolgotok, használat előtt szépen felrázzátok, és kész a salátaitok. Na, kell a gorgonzola, ez már nem kell. Ennek a salátának az egyik hozzávalója, ezt én szeretni fogja. Adió! Szimpla, egyszerű, hétköznapi dió. Én általában azt a pirítós verziót szoktam megvenni, amit én most meg fogok pirítani. Nem szükséges egyébként, csak így a friss, nyers dió is nagyon-nagyon finom salátába, de hogyha megpirítjátok, akkor a kis füstös, extra kellemes íze lesz a diónak. Úgyhogy most egy kicsit meg fogom pirítani. Bármilyen magot diófélét akartok pirítani, legegyszerűbb verzió, fogjatok egy száraz tiszta kis serpenyőt, forrósítsátok föl, dobjátok bele, amit pirítani akartok, és folyamatos mozgatás mellett pirítsátok meg szépen. És ennyi az egész. És ez nagyon jó. Na, várom. Meg fogom locsolni a salátáltattal. Fogok rászórni egy kis gyönyörű gorgonzolát. Na már most, aki nem szereti a kék sajtot, az ezt a salátát nem fogja szeretni. Ugyanis ez gorgonzolával az igazi, ami... Hú! Egy meglehetősen erős, jellegzetesen büdös sajt. Ugye ez egy kék sajt féleség, a puha krémes sajtok közé tartozik. Ez nem törhető, nem reszelhető, nem morzsolható. Ugyanis ilyen kis... ilyen krémes. Isteni. Én magában nagyon-nagyon erős íze van, viszont a salátával, dióval, ezzel a mazzal nagyon-nagyon finom lesz. Ezen kívül kell hozzá még egy hozzávaló, mert nem más, mint némi érett körte. Ugyanis aki szereti a sajtot, az ugye tudja, hogy egy átlagos sajtálon a sajt mellett mindig van valami olyasmi, ami segít semlegesíteni a sajtoknak az erős ízét. Ez általában valami magyaró, vagy valami dióféle szokott lenni. Leggyakrabban normál dió. És gyümölcs. A sirályok! Igen. Ma nagyon aktívak, nem tudom miért. Nagyon kis beszélgetős hangulatban vannak. Úgyhogy a sajt, dió, a gyümölcs kombó az ilyen szent triumvirátus igazából. És igazából ennyi a saláta. Szuper egyszerű, szuper gyors, nagyon-nagyon-nagyon finom. Lehet előételként is tálalni, ugye, hogyha esetleg vendéget vártok. Kisebb adagba is el lehet készíteni. Én most ilyen kis adagokat fogok készíteni, mert három salátát fogok enni. Úgyhogy nem akarom túlzásba vinni. Legyen mindennek is hely, de akár mi az már főételként is használhatjátok. És a chili hol marad? Mihez? Mihez, Leila? Imádom a chilit, ne érts félre, de azért vannak határok. Tehát azért van, amihez nem jó a chili. A gorgonzolához nem élik a chili. Ebben az íz kombóban egyáltalán nem élik hozzá. Ez nem igaz. Ebben nem értünk egyet, drága. Tudod jól, hogy imádom a chilit, de ebben az íz kombóban nincsen helye a chilinek. A gorgonzola magában eléggé, mert ugye nagyon-nagyon erős az íze, van egy ilyen kis maró utóérzés a szádban, ehhez nem jó a chili. Mákos tésztához például! Anya, megnézem, hogy mákos tésztához chilit eszel.
Az sem jó. Csokihoz nagyon jó a chili, mákos tészta. De jó lehet van a körtének. Márkos tiszta vicc, most már akkor is. Most már muszáj lesz. Csatorna Talin, Márkos tisztát fogsz enni csilivel. Én kefébe is szoktam tenni, viccület. Kefirhez tényleg jó. Mert szoktam csinálni olyan salátaöntetet, ami kefir alapú és csilis. Barom jó. De most vettünk például összeboraszkos narancsos chili szószt. Az is jó. A, érdekes módon a barack és a citrusfélek nagyon-nagyon szeretik a chilit. Azt például rátenném a mákosra is. Így esetek meg tűzön, hogyha akartok, vagy akár keresztre is veszíthettek, de szerintem nem jó a mák barackkal például. Én ismerek olyat, aki baraszlekvárral eszi a mákos tésztát. Szerintem nem. Nekem az, az valahogy nem passzol ízkombóba. De még azért eszem mákos tésztát maximum rét. Nem is emlékszem, mikor ettem utána a mákos tésztát egyébként. Nagyon-nagyon-nagyon régen ettem mákos. Mákos gubát ettem pár éve, meg mákos rétest, azt ugye csináltam én magam, de mákos tészt pedig nagyon-nagyon szerettem annó. Imádom a mákot egyébként. Mákos tésztában nekem túl kevés, mondjuk azt azért tegyük hozzá, hogy nálam a mákos tészt az úgy néz ki, hogy full fekete. Tehát az, így, az az atom fekete. Én olyan szinten mákozom a mákos tésztát. Én egyébként imádom a mákot. Hol a? Ja, ki a gyerek? De kb. Imádom a mákot. Én nagyon-nagyon-nagyon szeretem a mákot. Mindent, ami mákos, az, az nekem jöhet. Mákos kifli. Mákos patkó. Ölni tudok érte. Imádom. Tehát én a mákos tésztát is olyan szinten mákozom, hogy full fekete a tészta. Jó kis grízes tészta. Mit főzünk ma? Csináljunk tésztás tésztát. Legjobb. Picit pirítom őket, nem akarom őket megégetni. Csak ugye, hogy szépen megpirüljanak. Felszereteltem jó vékonyan a körtét. Itt nem tudta szemben neve. Igen, mert abba bele tudsz harapni, Leila, hogyha valamihez töltelékként van a mák, az az igazi. Utána vigyorogni poén az igazi. Szasz, magyar! Na, a grízes tészta, őszi baraszklekvára, yes please. Na, az faja. Na, szépen meg vannak pürítve az én kis dióim. Ugye mondjuk ezzel kellett volna kezdenem, hogy kihűljön. Most nagyon-nagyon-nagyon forró. Na, és igazából most szoktam csinálni, hogy a salátára locsolom az öntetet. Szeretem a jó minőségű, ugye boltban vehető olívaolajat, de barátnőm egyszer, amikor ment haza látogatóba, ő Szicíliából származik, hozott nekem haza házi hidegen préselt, friss, igazi olasz olívaolajat.
Wow! Az volt eddig a legjobb olívaolaj, amit valaha ettem életemben. Az igazi arany üvegben, az kincs. Ha gríz, akkor tejbe gríz. Az a bajom a tejbe grízzel, mert ahogy az ilyen puha, az gyerekpentő. Nem szeretem a tejbe grízt. Megeszem! Nem arról van szó, nem az, hogy utálom, vagy ilyesmi, de nem kedvencem igazából. Prinzlis tészta is nagyon, azt nem ettem túl gyakran, az nekünk nem volt otthon túlzottan népszerű. Majdnem olyan, mint a rakott karfiol. Na most a karfiol az nekem még mindig egy olyan dolog, amit megeszek, a bizonyos verzióban kifejezetten szeretek, de főzni nem szívesen főzök, mert finkszaga van. És én finkszagú ételt normál esetben nem szeszek. Ugye, amikor főzöd a karfiolt, annak van egy jellegzetes szaga, az általában elveszi a kedvemet a karfioltól. Hütögéjé! Köszönjük ide párat. Kihűljön egy kicsit. Hogyha a karfiol, a kedvenc verzióm az a sajtos karfiol, de úgy, hogy ugye elő van főzve a karfiol, és csinálsz hozzá egy besavar alapú, szuper sajtos sajtszószt, azzal nyakon öntöd, ugye kirakod tepsibe, nyakon öntöd a szószra, hogy teljesen ellepje, szólsz rá még sajtot, berakod a sütőbe, összesütöd, jó fokhagymások, nyam. Jöhet a körte. Csak úgy random. Hát igazából... Úgyhogy azért a rakott dolgoknak effektíve az a lényege, hogy a sajt rá legyen pirítva a tetejére. Úgyhogy ha nincsen sütőd, de tudsz venni ezt a cukrász, mi az már fákját, azzal igazából meg tudod oldani a dolgot. Mert hogyha minden szuper forró és úgy rakod őket össze, raksz rá sajtot a tetejére, és bevonod alufóliával, ugye, mivel minden szuper forró, így össze fognak melegedni. És amikor leveszed az alufóliát a tetejéről, akkor ezzel a fákjával rápirítod a sajtot, és kész. Nem lesz olyan, mint hogy a sütőben összesütötted volna fél óra alatt, de azért valamennyire tudod így utánozni a rakott dolgokat. Jöhet a sajt. Sokan leszokták vágni a szélét, én imádom. Az a legjobb. Annak van a legerősebb íze. Na, arról volt, hogy kis adagot csinálok, aztán... Ups! Eszti meg a kis adag! Szia, Manó! Te az drága, mi újság? Hát a tejfölte, hogy odasul ilyen túrószerű rétegében a többi alkotó elem közé, az biztos nem lehet utánozni sehogy. Az biztos, hogy nem. Azt nem, sajnos. Szia, Nania! Szevasz! Igen, az a textúráján változtat. Nem nagyon van jobb ötletem igazából, hogy hogyan tudnád.
Van mikród? Mert hogy mikróban tudod utánozni igazából. Anyum egy időben mikróban csinált rakott krumplit, meg ilyenek. Komolyan, jénaiba. Volt ilyen nagy kerek jénaija. Abba pakolt össze mindent. Be a mikróba. Aztán adj neki. Hálószoba bútor felszerelésben, az mindig buli. Jó építkezést nektek! És még főzni se kell rá, főzni is kell rá. Ó, anya. Rend egy pizzát. Az alternatíva még, Leila, ami eszembe jut. Más nem igazán. Hogy hogyan tudod úgymond összemelegíteni így a dolgokat. Ennyi a saláta, gyerekek. Ugye főételként teszitek, ehettek mellé a kis kenyeret, ahogy a franciák csinálnák. De előételnek ez így magában tökéletes. Szia, Dragon! Mezsó! Kukoricás rizs, az nagyon fincsi, azt imádom. 3 hétig éjszakázás. Oh my god. Kitartás neked, anya. Na. Eszti kedvenc cukoros salátája. Szuper egyszerű. Szuper gyors. És brutálisan finom. Legjobb dolog a világon. Ugye a rukkolának alapjáraton van egy ilyen kis borsos utóíze, azt szokták mondani, hogy ilyen borsos íze van. Valahol a bors és a mustár között van szerintem. Na jó. Egyébként az olaszok kifejezetten istenítik a rukkolát. A friss pizzára igazából tök mindegy, hogy milyen feltétel. Rárakják a rukkolát a pizzára. Nagyon jó. Wow! Gratulam Mikinek! Az jó lesz, hogy én is gondoltam már, hogy rád írok a prifibe. Nem akartalak zaklatni, mert tudom, hogy állandóan dolgozol. De aztán majd, hogyha tudod, hogy mi merre hány méter, vagy van egy kis időd, írjál rám, aztán majd csocsogunk. Kitartás neked, meg jó pakolászást mára. Hát, borsmustárlevélnek nem nagyon szokták mondani. Wikipédia biztos, hogy ezt írja. Soha nem hallottam még így, hogy borsmustárra van külvel. Fúrás faragás. Oh yeah! A fiúk ezt nagyon szeretik. Ah, ez nagyon jó. Most olyan jól esik a szervezetemnek, hogy az valami hihetetlen. Fusi manó, szeretés van, szia, szia! Üdvözletem Mikinek is! Egész éjjel mindenféle pörköltet ettem, úgyhogy most már kell egy kis saláta a szervezetnek. Ez a salátát egyébként leggyakrabban nyáron szoktam enni. Meleg van, nincs kedved enni, nincs kedved főzni. Összedobott száz. Magad elé veszel egy nagy tálat. Most nem volt egy levél. Beledobálsz mindent. Akkor öntöd egy kis citromos salátaütettel. Az a jó a salátában magyar. De tudod, nincsen kajakómád. Mert nem nehéz.
A sajt ugye rendkívül erős, nagyon-nagyon erős íze van. Nem ennem van ilyen kis darabokban. Mondjuk én ezt így kanállal szoktam enni, én nagyon-nagyon szeretem így is. És ahogy ugye eszed itt a tolkod hátuljából, hogy érzed ezt a nagyon erős, jelezetes kék sajt ízt. Nice, nice, nice. Annyi, hogy arra figyeljetek oda, mivel általában a rukkola, amit lehet venni, az ilyen nagyon kis zsenge levélke. Amint olaj és valamilyen fajta sav éri, elkezd összeesni. Tehát ugye a tesztekre a saláta öntetett, az javasolt fél órán belül megenni. Különben ilyen kis szottyat saláta leveleid lesznek. Jó kis fűszeres, frissítő. Legjobb. A következő verzió egy kicsit úgymond átlagember barátabb lesz. Ugye, aki nem szereti a rukkolát, az általában nem szereti az erős ízű kék sajtot. Úgyhogy ez a saláta kombináció valószínűleg nekik nem fog bejönni. A következő az egy húsos verzió lesz, amit szintén lehet egyébként bővíteni, de ugyanúgy három hozzávaló kell csak hozzá. Ebből az egyik. Ez a gyönyörűség. Mindjárt bekanalazom. Aztán megcsinálom gyorsan. És megeszem azt is. És aztán megcsináljuk a meleg saláta verziót. Valami nagyon jó lesz. Kóstolta már egyébként valamelyikőtök a prosciuttót, vagy akár a... vagy a serranót? Ugye, ami nem füstölt sonka, hanem érlelt sonka. Szereti valaki? Az is jó, Leila, az is jó. Azt is szoktam egyébként csinálni. Az igazság, hogy én úgymond szerencsésnek tartom magam, mert hogy én szeretem az ilyen leveleket. Úgymond, úgyhogy... elnézést. Úgyhogy... jaja, én szeretem összekeverni levelekkel. Na. Következő verzió, még egyszerű. Ezt általában előételként szokták enni. Éppen azért, mert a sonka az nagyon-nagyon-nagyon drága.
ugyanaz a kis tányér nekem tökéletesen megfelel most. Erre most nem rakok salátaöltetet, ugyanis a balzsamecet redukciót fogom használni. Jöhet a sonka, ami szó szerint papírvékony. És nagyon-nagyon-nagyon erős íze van, és igazából nincsen szükség sokra. Ez ilyen szó szerint papírvékony. De azokat gondolom nem eszed meg. Lemenném fogadni, hogy azokat nem eszed meg. Legalábbis remélem. A normál esetben ezt a sonátát én fügével szoktam elkészíteni. Ugyanis ez egy kicsit édesebb, erősebb ízű. Viszont áfonyával is nagyon-nagyon szeretem. A lényeg az, hogy valami olyan gyümölcsöt választhatok mellé, ami édeskés, mégis van egy pici fanyarútó íze, ugyanis a balzsamecet redukció az nagyon-nagyon-nagyon édes. Eléggé sós, és hát ugye balzsamecet íze van, úgyhogy egy picit ilyen ecetes íze is van a redukciónak, de ugye mivel elég sok cukrot tartalmaz, így meglehetősen édeskés, úgyhogy kell valami kis fanyarság mellé. És ugye mivel másfajta... megszökött egy. Másfajta... öntetet nem rakunk rá, így az áfonya, az, vagy éppen a gyümölcs, amit esznek hozzá, az egyetlen, ami ad némi fanyarságot a salátának. Ugye a rukkola fogja adni ezt a borsos fűszeres ízt, a sonka pedig a sósat. Az egész történet annyiból áll, hogy jól megrocsoljátok ezzel a gyönyörű szép sziruppal. Nem kell belőle sok, ugyanis nagyon erős íze van. És kész! Ebből is lehet ugye főételt készíteni, de ugye ez a fajta sonka nem olcsó, úgyhogy nagy mennyiségben elég drága a főétel lenne belőle, úgyhogy ezt általában ilyen előételnek szokták enni. És ennyi az egész, hogy a fügével készítem, akkor általában föl szoktam ilyen kisebb szeletekre vágni, cikkelyekre, és ezt körbe rakom a salátába. Eszméletlen jól néz ki, de így is tökéletes. Pince ászka! Ez igaz. Egyébként nagyon cukik. Na. Jó, hogy fágyott nekem megint. Ez a meglehetősen édes balzsamecetes történet a sós sonkával. Ez mellé jó. Szoktam olyat csinálni, amikor hajnal 3-kor fölébredek, és nem tudom, hogy mit tegyek, de ehetnékem van. Fogok egy szelet ilyen sonkát, megocsolom balzsamat szelettel, föltekerem és... Nagyon kis cukik. Oh yeah baby. Ezt nagyon szeretem. Ráadásul a rukkorához ez a picit ecetes, mégis édes a cucc. Nagyon jó. Tudom, a balzsamecet egy olyan dolog, amit otthon megint nem nagyon szoktak használni. Viszont egyébként a normál balzsamecet a saláta öntetekhez, tehát szimplán salátát megrucsolni, nagyon jó. Nagyon-nagyon fincsi. A franciák szeretik úgy enni a bagettet, ilyen előételként igazából. Extra szűz olívaolaj, persze jó minőségű, hogy ne legyen keserű. Kis tálkába öntenek hozzá balzsamecetet, és abba tunkolják bele a bagettet. Oh! Azt a mindeni gyerekek! Eszméletlenül finom. Nagyon-nagyon, mikor először láttam, hogy barátnőm ezt csinálja, ugye barátnőm francia,
Azt láttam, először láttam a barátnőm esélyt, hogy mondom, te mi az Isten csinálsz? Megkóstoltam. Legjobb. Legjobb. Láttam néhány fura dolgot. Már itt Angliában, amit az emberek csinálnak. Némelyik brutális, de van, amit én nem értem. Egyik ilyen fura dolog, mondjuk ez amerikai szokás. Biztos hallottatok már róla, a peanut butter jelly sandwich, ami nem más, mint mogyoróvaj és szőlő a zselé. Tehát nem lekvár, zselé, bezselésítik igazából a szőlőt, azt kenik kenyére, és úgy eszik, az a szendvics. Amikor először hallottam róla, mondom, úristen, az undorító lehet, egyébként nagyon finom. Tehát ez az undorító, de furán mégis nagyon finom, és nem tudod abba hagyni az evését. Ízkombináció. Nálam erre való a chili. Én nagyon-nagyon szeretem a chilit, viszont egy gond van vele, hogy a túl csípős, akkor elveszi az ételnek az igazi zamatát. Van, amihez nagyon-nagyon jó brutál csípős, és úgy az igazi, de az ilyen könnyű kis salátákhoz nem az igazi. A következőhöz, majd a csorizóshoz, na ahhoz kell majd a chili. Ahhoz jó lesz a chili. Imádom a chilit, de nem helyettesíteném a balzsamettet chilivel. Balzsamettet nagyon-nagyon jó. Szoktam olyat is csinálni, amikor nyáron nincs kedvem főzni. Összevágom mindenféle fajta zöldséget, ami éppen a hűtőben van. Bedobom a nagy tálba, olívaolajjal megrocsolom, só, bors, nyakorintem balzsamettel összekeverem, be az altba. Simán jó. Szia, Sár! Hello, hello, mi újság? Ebben van valami, Leila. Viszont szeretem variálni a dolgokat. Lehet, hogy egyébként ez a kulcsa mindennek. Ugye a balzsamecet ez egy meglehetősen erős dolog, annak is van egy ilyen kis csípős utóíze, ugye merecet. Ha nem működik a LinkedIn chip, majd ránézek, most nem tudok, ugye már live-olok. Akkor szépen menjünk Instagramra, írd vagy ezt és Suli, megtalálsz minket a keresőben. Az Instagram az össze van kötve Facebookkal, ugye? Tehát ez ugyanaz. Mert például a Facebook az most halott, nem tudtam kiposztolni, hogy megyek live-ba. Úgyhogy lehet, hogy az Insta halott egyébként. Ja, hogy te nem szereted az ecetet? Oké. Okay. Én is szoktam csinálni magyar. Ugye én nem szeretem a hagymát, viszont a hagyma lekvár, vagy a karamellizált hagymát, azt nagyon-nagyon szeretem. Szerintem a karamellizált hagyma receptem az fönt is. Abba is szoktam tenni balzsamecetet. Ugyanis nagyon-nagyon jó. Egyébként, Leila, gombát szeretek pirítani balzsamecettel. Na az nagyon baba. Kettős, ami már meg is volt, kicsit gyorsan haladok ma. Igen?
Aha, köszi, majd kijavítom. Értem, Leila. Ez sok mindent megmagyaráz akkor. Na. Következő salihoz már kell egy picit dolgoznom, de ez sem nagy rossz íz, de azt mondom, hogy ne ingyegyetek meg. Kell egy kis tejföl. Kell egy üveg, majd amikor össze tudom trutymózni, ugyanis ez lesz majd a saláta öntetem. Ebből csinálok egy nagyobb adagot, ugyanis ez nagyon sok mindenhez nagyon-nagyon-nagyon jó, nem csak ehhez a salátához. És ugye botmixerrel fogom trutymosítani, és teszek hozzá egy gerezd fokhagymát, úgyhogy most a fél doboz tejfölt azt elhasználom. Ez is, hogyha a hűtőben tároljátok, egy hétig gond nélkül eláll, bár hamarabb el fog fogyni. Figyelj, nem szerethet mindenki mindent, úgyhogy nincs ez a semmi gond. Szerintem meg a hagyma a büdös, te meg azt szereted, úgyhogy ennyi. Ruhinak mekkora nyelve van? Mit nézel, Mika? Hol láttad te a cica nyelvét? Nincs ez a semmi baj, Leila, nem vagyunk egyformák. Ne kérj ilyené bocsánatot, ne legyél buta, te lány. Insta, ja? Ja, tudom melyik, igen. Akkor így ki van tekeredve az ágyon. Igen, Rui cica úgy szokott aludni. Kis bolond. A fokhagyma másként büdös. A fokhagymát szeretem. A nyers hagymát azt meg nem szeretem. Tehát így ennyi. Lehet, hogy én sem vagyok abszolút gurmé, hogyha nem szeretem a nyers hagymát. Sorry! Gyerekkori trauma, nem tehetek róla. Na már most. Ennyi tejfölhöz egy kereszt fokhagyma. Igen, tudom, rohadtul sok. De kell bele egy ideg. Ezen kívül jöhet hozzá némi friss pöttyözsöm. Ne sajnáljátok. Na már most, én tudom, hogy nagyon sokan eldobálják ezt a vastag szárát, de mivel le lesz trutymózva az egész, és ehhez teszek durván egy evőkanálnyi vizet, majd meglátom, hogy mennyire lesz folyós. Fogom az én kis jó öreg botmixeremet. Hoppá! Sobos! Ez igen, sobos. Elmaradt a fűszerezés. Viszont ehhez most csak fekete borsot rakok, ugyanis maga a chorizo az nagyon-nagyon fűszeres. Zajongás. Ugyanis ezt most krémesítem az egészet. Kiss!
tudjuk, hogy mennyire sós. Az még kell bele egy kicsit. Jó fokhagymás. Egyébként ez az öntet akkor az igazi, hogyha hagyjátok állni egy napot, ahogy egy éjszakára legalább. Picit össze tudnak érni még az ízek, de így is nagyon finom, frissen. Az én szótáramban a lilahagyma már más, nem csak a színe. Nem, ez vannak ételek, aminek szaguk van, ez így van, ebben egyetértünk. A pacal például kifejezetten büdös. Igen, a pacalnak egy eléggé jellegzetes szaga van, ez tény. Viszont imádom. A pacal pörköltet főztem gyerekek vasárnap, hogy hú, persze behú. Ugye múlt hét szombaton... Ja, hazudok, nem, a pacalt nem vasárnap főztem. Hanem... Kedden. Jó, mert kiakadtok, hogy mennyi sót rakok bele, ez Himalája só, oké? Okay? A Himalája só, az sótlan só. Úgy ebből só kell. Hétig gond nélkül. Szükségem lesz egy kis csúrzóra. Mint említettem, használhatok természetesen szimpla magyar kolbászt, nem muszáj pont spanyol csúrzót, viszont kicsit másként fűszerezik. És nem füstölt, egyébként csak érlelt. Úgyhogy más ízvilág teljesen. Most csak egy kis salátát készítek. Szeletelem. És ez csípős kolbász. Tehát ez eleve fűszeres. Van nem csípős verziója is természetesen a chorizónak, de én kifejezetten a csípős verziót szeretem a legjobban, és ehhez a salátához kell is a csípős. Úgyhogy tessék, Leila drága! Imád csilim! Ezen kívül, ha jól emlékszem, van még itthon egy kis friss csilim, azt is fogok hozzátenni. Ugyanis ez egy meglehetősen nehéz a saláta lesz, főleg az előző kettőhöz képest, hogy kell hozzá egy pici chili, ami úgymond szétcsapja az ízeket. De van ám chilim. Méghozzá a kis jó erős portugál mini chili. Ez olyasmi, mint a macskapöcs a paprika. Annyira nem csípős, viszont nagyon finom, kellemes, édes a utóíze van magának a paprikának, tehát rendkívül ízes a paprika maga. Tudod, Leila, hogy szeretem a csípőset? Bocsánat, egy kis fajsemet. Ez a salihoz kell egy kis na de jó, paradicsom. Használhatok normál paradicsomot, viszont sokan nem tudják, hogy azok a nagyon nagy paradicsomok, amiket szoktatok venni, az ilyen kis paradicsomból lettek kitenyésztve, és éppen azért nem olyan ízesek, édesek. De természetesen a nagy paradicsomok között is van, ami rendkívül finom, rendkívül zamatos, viszont ezek a pici koktél paradicsomok, ezek igazi ízbombák. Úgyhogy vannak olyan ételek, amihez kifejezetten a koktél paradicsomot javaslom használni. Én tudom, hogy lényegesen drágább, mint a normál paradicsom, viszont nem kell belőle sok, éppen azért, mert rendkívül ízes. Igen, most felnégyelem. Ezt majd az utolsó pillanatban fogom hozzárakni a salihoz. Ennek a csorizós salátának egyébként több verzióját szoktam elkészíteni. Ha szoktátok nézni a főzős sorozatomat a YouTube-on, azt hiszem a garnélarákos verziót készítettem el receptbe. Nagyon finom. Nagyon finom. Olyan kis cukik! Annyira kis cukik! Most így komolyan, nézd!
kis tökéletes kis gömböcske. De hogyha van szexi gyümölcs, tessék. A paradicsom gyümölcs. Gyerekek, csak szólok. Én tudom, hogy zöldségként fogyasztjuk, de paradicsom gyümölcs. A legszexibb gyümölcs a világon. Imádom. Oh yeah, baby. Nem tudom, láttál-e már lilát? A paradicsomból is van többféle. Van a... Nem tudom magyarul, hogy hívják a heritage tomátot. Gyerekek. Fogalmam nincs, hogy hívják a... Az a neve itt Angliában úgy hívják, hogy herzés tomátó. Nem tudom, hogy milyen magyar megfelelője, biztos, hogy van magyar is. Ezek ilyen mindenféle fura formájú, fura színű paradicsomok. Igazából van belőlük kicsi, nagy, és a színük is érdekes. Van, ami piros-zöld cirmos, van, ami lila-sárga cirmos, van, ami csak sárga, van, ami piros, van, ami piros-sárga, van, ami sárga-piros. Nagyon cukik, eszméletlenül jól néznek ki, és nagyon finomak, kifejezetten főzésre tökéletes, ugyanis kicsit ilyen kásás a húsuk, baromira finom. Na és azok között van ilyen lila fajta. Nem tudom mennyire... Látjátok majd. És koktélparadicsomban is van ilyen színes fajta. Eszméletlenül jól néznek ki. Nem tudom, mennyire látszórik. Baromi jól néznek ki, és nagyon-nagyon finomak. Rendkívül zavatos, erős ízük van, és azok között van ilyen pici lila paradicsom. Ó, az is epik! Az is epik! Ó, igen, nagyon jó az is! Nagyon-nagyon jó az is! Ehhez a salátához én most fogok használni a nagyon-nagyon szeretem, srácok, a szárított babot. Imádok szárított babot használni, viszont az csak nagy mennyiségben szoktam, ugyanis azt elő kell áztatni, utána meg kell főzni, blablabla. Nem vagyok híve az előkészített kajáknak, viszont hétköznapi főzéshez az ilyen konzerves dolgok nagyon-nagyon-nagyon jók, rengeteg időt, energiát meg tudnak spórolni, és mellesleg rohadtul olcsó. Tehát itt Angliában egy ilyen konzervnyi bab durván 40 pennybe kerül, ami nem egy egész font. Tehát így nem tudom mennyi most a font magyar pezóban, filérek. Úgyhogy hétköznapokra, amikor gyorsan kell összedobni valamit, egy-egy ilyen konzerv nagyon-nagyon hasznos tud lenni, és rengeteg időt, energiát meg tud spórolni, úgyhogy én rendszeresen szoktam használni. Paradicsomot szoktam használni, konzervet, meg ilyen babféléket elsősorban. Leütöm róla a benne lévő vizet. Hogy mondják, a zöldség befőtett, az öreges zöldség, ami savanyítva van. Nem tudom, soha nem vettem meg, és nem is fogok. Ja, már mint az ilyen savanyított káposzta, meg a csemegoborka, meg az ilyesmire gondolsz? Azt pickle-nek szokták hívni. Ami savanyított, az pickled. Mielőtt használjátok az ilyen konzerves babokat, hideg vízzel mossátok le róla ezt a levet, ami benne van, egészen addig öblítsétek, amíg eltűnik róla a hab, akkor teljesen tiszta a bab. És nem lesz a konzervíze. Ennyi, hagyjuk lecsöpögni, ez már jó meleg.
van túl meleg is. Főzéshez extra szűz olívaolajat ne használjátok. Tehát, hogyha valamit itt serpenyőben pirítok, vagy ilyesmi, csak akkor, hogyha tapasztalt szakácsok vagytok, és tudjátok kontrollálni a hőmérsékletet, ugyanis az extra szűz olívaolaj nagyon gyorsan meg tud égni, és akkor bizony keserű lesz. Hogyha érdekel benneteket, bővebb információ van, hogy milyen fajta olívaolajat mire érdemes használni, meg hogyan, akkor nézzetek föl a YouTube-unkra. Van egy olyan sorozatom, aminek az a neve, hogy mi legyen a kaja. Abban van egy ilyen az olajokról a című rész, amely kifejezetten az olívaolajokról és a felhasználásukról beszélek. Úgyhogy ezt érdemes megnézni, hogyha érdekel benneteket az ilyesmi. Na, fűszerezni egyébként ezt nem fogom, ugyanis, mint említettem, a chorizo magában rendkívül fűszeres. Szépen lesütöm az én kis chorizo szeletkéimet. Szeretem őket jó ropogósra sütni! Ja, azért most akkor szeret. Na, bekapcsolom az elszívót, mert ez is tök. Jújjú! Köszönöm, Lella! Kávéval maradok most hidratált. Csináltam már a savanyúságot, savanyított paradicsomot, mert hogy az első évben, amikor ide költöztünk, akkor még volt rá időnk. Termesztettünk itthon magunknak saját paradicsomot. És egy kicsit sok lett, úgyhogy csináltam savanyított paradicsomot. Ha túl erősít a gravitáció. Na, ja nem ez. Előbb a... Hozok egy konyhalogát, forró a nyer a serpenyőnek, úgyhogy eddig próbáltam elhalasztani, hogy ne kelljen fölmennem az emelembe, de muszáj lesz, hogy pillanat. Na most ez a saláta nem egy fogyókúrás saláta, most szólok, mert hogy a chorizo, mint kolbász, elég sok zsírt tartalmaz. Úgyhogy erre készüljetek fel, srácok. Szóval, lesütöttem az én kis chorizómat. Jöhet bele a paprika. Úgyhogy nem akarunk megégetni, mert akkor keserű lesz. És jöhet bele. Jókora dagnyi bab. Ez jó csípős lett. Várj, a füst volt van. Mert ugye maga a chorizo is meglehetősen csípős. Ennyi a saláta alapja. Picit összesítem, addig, amíg a paradicsom elkezd összeesni.
Az 10 EUS! Közben a bab is egy picit megpirul. És beszívja magába a zsírt, amit kiengedett a bifiket, elnézést, a csorizó. Köszönöm szépen, hogy beköszöntél Tézeus, kitartás neked a melóhoz! Középre csinálok neki egy kis helyet. Fogtam delfint! Na, gratula! Így vagy. És ez jöhet szépen ide középre. Ez is egy gyors 10 perces saláta. Szó szerint testet és lelket melegető, mert a csípős is meleg. Jó alaposan locsoljuk meg, jó kis fokhagymás tejfölös öntetünkkel. Azt általában túlzásba szoktam vinni. Viszont kell valami, ami kiegyensúlyozza a rengeteg fűszert, mert különben csak ilyen pofán csap a mindenség is. Ez egy picit enyhít az ízeken is kellemes, krémes utóhatása van. Szia, titám! Hát jó vagy, Dagi! És nem mellesleg, hú, rohadtul fokhagymás, ami nagyon-nagyon-nagyon jó. Ima a tökéletes saláta azoknak, akik nem szeretik a salátát. Egészségtelen és húsos. Nyáha! Jó étvágyat! Saláta number 3. Mondjuk nem sokat láttok a sok zöldtől. Hideg is, meleg is, forró is. Csipős is. És rohadt gyorsan kész állnak. Az nagyon esik most a lelkemnek. Ugye a kolbászat addig szoktam sütni, amíg jó piros nem lesz, hogy az egy picit ropog. Figyelj. Jó fokhagymás az öntet. A baba egy picit megpirult, úgyhogy van egy kicsit ilyen pörkölt utóíze. Csak úgy semmi nem bántotta. Érdekes. Az Atlasz sajnos már csak ilyen. Jó bugos. Jó forró. Nyom. Na, úgyhogy saláta nem kedvelő. Ima a kihívás. Mindhárom saláta percek alatt elkészül. Három teljesen különböző ízvilág. A fő hozzávaló igazából ugyanaz. Készítsétek el valamelyiket. És Discordon meg kijelent nekem írni, hogy melyik ízlett a legjobban. Mm.
itt ül a macska előttem, és néz, hogy adjak neki kaját. Ebben nem adok babát, mert ez nagyon csípős. Égetni fogja a kicsi popódat. Ilyet nem adok, cicám. Gyere, adok kajcit, hova rakom a fálad? Ide. Kapsz cica kajcit. Igazából nem tudom, mire akarod használni a delfint egyébként. Ebédidő van cicáiknál. Ja, a Kemi nagyon-nagyon szeret kaját kunyarálni, úgyhogy ez már megszokott dolog. Szia, kettő cicám van! Van egy hosszú szőrű, fél ragdoll háromszínű cicám, meg van egy teknőc tarka normál házi cicám. Mert csak mert, oké. Mert csak mert megteheted. Rőbe fogadott cica mindkettő. Mi van kunyara a gép? Most tettem kajcit. Azt ugye. Miau. Mondja cica, miau. Felszabad venni, drágám. Felszabad venni, cica. Nope. Köszönöm szépen. Csípős kolbászt nem adok, de cica kolbászt kapok. Ugye örökbe fogadott cica mindkettő, és... Ugye nem igazán tudjuk, hogy miért, de egyik sem szereti, hogyha föl vannak véve. A Rui, ő nem, ő nagyon nem. Ő nagyon-nagyon-nagyon nem szereti, hogyha föl van véve. Azonnal kéri, hogy leugorhasson. Kemi már egész megszokta, van amikor még dorombol is, meg bújik, meg minden, és nem akar lemenni a kezembe, de most nem akar, hogy föl legyen, most csak a kaja kell neki. Imádod te is őket? Legcukibbak a világon. Ti se szereti? Nekem ugye eddig az összes macskám, ami eddig volt macskám, mindegyik imádta, hogyha föl voltak jövő. Ugye a legtöbbet én neveltem, ugye még kis cicaként fogadtam őket örökbe, úgy alakult, vagy kaptam őket. Egy cicám volt, kettő, akiket már felnőttként fogadtam örökbe, mindkettő szerette egyébként, hogy föl legyenek véve. Hát ők neki gondolom negatív tapasztalataik vannak vele kapcsolatban, úgyhogy nem igazán szeretik, hogyha kézben vannak. Gyere babám, gyere adok kolbászt. Gyere cica. Gyere ide cica. Gyere ide. Nem vesz lejt föl, ígérem. Gyere adok kolbászt, gyere. Teszik cica. Viszont Kemi nagy kunyaragép. Úgy kunyarál kaját, mint egy kutya. Ő igazából megeszik mindent. A Rui nagyon-nagyon válogatós. Ő csak a macska kaját eszi meg. Semmi mást. És abból sem mindent egyébként. De Kemi nagyon szeret enni. Meg is látszik rajta egyébként, mert még mindig túlsúlyos szegényként. Gyere ide, akkor kapsz meg egy darabot, cica. Kicsit sokat dumáltam.
Egy picit kihűl, de még így is már nagyon finom. Jöjjj, de cica! Nem lesz le, fölígérem. Gyere, Rui cica! Gyere, drágám, szia! Kovászka! Ennyi! Annyi nincs olyan parancsunk, hogy Instagram. Ezt is úgyként megtalálsz minket az Instagramon, fönt vannak képek cikákról. Egy kicsit följebb egyébként valaki belinkelte. Hetes bot random ki szokta írni. Azt ki kell javítanom majd, mert hiányzik egy perjel. Ja, Dencsi. Itt az Instagramunk, ha gondolod, nézd fel. Itt megtalálod a képeket a cicákról. Kemi egy fél ragdoll. Szerintem több, mint fél ragdoll. Egyébként csak tippelünk, mert nem vagyunk, nem tudjuk ugye, hogy milyen ősök keveredtek a kis cicában. Egy hosszú szőrű, kicsit dagadt, háromszínű cica. A Rui meg egy technőc tarka házimacska. Igazán nincs mit? Nagyon szép mindkettő, gyönyörűek. Gyönyörűek. Gyere, Kemi cica, hadd mutasszalak meg. Gyere ide, cicám. Most kellett volna nemrég ilyenkor, még Morci szokott lenni egy picit. És nem szereti a kamerát egyébként. Tehát amit kikapcsolom majd most a live-ot, akkor rögtön jön majd oda hozzám, bújik meg minden. De valahogy tudja, hogyha filmezve vagy fényképezve van, azonnal bújik el fele. Nem szereti a kamerát, valahogy tudja. Kezembe veszem a telefont, kezembe van a telefon, semmi baja nincsen. Amint felé fordítom, hogy ne, akkor majd csinálok róla egy képet, vagy valami, azonnal húzódik el. Valahogy tudja, nem szereti. Érdekes módon. Na, szerintem én lassan el is köszönök, srácok. Köszönöm szépen. Cuki vagy nagyon. Nem az én érdemem, hogy ilyen szépek. De igen, tényleg nagyon szép mind a két cica. Kis gyönyörűségek, imádom őket. Annyira cukik, hogy az valami hihetetlen. Ja, szóval lassan elköszönök, srácok. Még igazából kész van minden kaja, most már csak lassan megeszegetem. Ne felejtsetek el, hogy holnap szüri napi live, ami azt jelenti, hogy stúdió tour, egy kis iszogatás, beszélgetés, STB, ez az amaz, ünnepés igazából. Úgyhogy de várunk majd benneteket vissza szeretettel mindenféleképp. Nem vagyok benne biztos, hogy ma vagy holnap, de fel fog kerülni valószínűleg még ma délután meg tudom csinálni a heti kóstolónk. Ugye ez egy sorozatunk a YouTube-on, a mindenféle dolgokat kóstolunk meg igazából. Jókat is, meg rosszakat is. A 100. kóstoló adásunk, gyerekek, na az durva lesz. az durva lesz. Nem akarok róla elárulni semmit. Titok, meglepetés, de biztos vagyok benne, hogy értékelni fogjátok, amit meg fogunk kóstolni. Úgyhogy... most nem fogjuk annyira durvára venni a dolgokat, mint tavaly. Az brutális volt. Az brutális volt, Mika. Idén egy kicsit okosabban fogjuk majd csinálni a dolgokat, előre szólok, úgyhogy nem fogtok minket annyira leítetni, mint tavaly. Az biztos. Holnap délután 5 órától kezdünk, egy órával hamarabb kezdünk, azt hiszem, mint szoktunk, mert ugye mindketten másnap dolgozunk, úgyhogy az érdekes lesz. Azt hiszem 5-től van kiírva.
Beosztás. Ja, egyébként a beosztásunkat, ha utolától van ki írva, beosztásunkat minden héten megtaláltok a Facebookunkon, a Discordunkon, és egyébként itt lent a Twitchen is, a beosztás részben és a panelek között is ott van. Idén okosabban készülünk. Okosabban készülünk egy kicsit, nem fogtok minket annyira leütetni. Az nagyon durva volt tavaly. Ugye vágtunk ki a részeket a tavalyi szülinapi live-ból. Durva volt. Nagyon durva volt. Ugye mindketten nagyon ritkán iszunk, tehát tényleg évente egyszer-kétszer. De akkor is inkább csak sör, vagy cider, vagy esetleg egy kis bor, ilyesmi. Nem szoktunk rövidezni. Kivéve a szülinapi live-unk alkalmával. Az első live-unk alkalmával is csúnyán leitattatok minket. Tavaly meg hát aztán azt a büdös mindenit, nagyon durva IHB buli volt belőle. Úgyhogy az nagyon durva volt. De idén okosabban készülünk, úgyhogy nem fogtok minket annyira leítatni. Mi is készülünk. Mindenki vegyen magának otthon innit. Valami jó kis rövidet, tessék majd velünk kiszogatni, srácok, az úgy illik. Úgyhogy várunk benneteket majd tényleg szeretettel, mert jó buli lesz, az szokott lenni. Meg ugye megmutatjuk a stúdiónkat, ez az amaz. Úgyhogy tényleg várunk mindenkit szeretettel. Most tényleg megyek, megrédelünk valakit. Van még egy csomó dolgom ma délután, úgyhogy ezt így szedd össze magad. Meg még fel akarok nézni majd a srácokhoz egy kicsit azt szólni, hogy őszinte legyek, kellene egy pici kockulász még Esztinek. Úgyhogy nézzetek fel közben a YouTube-unkra. Lehet, hogy elmegyünk majd a magyar boltba, és veszünk pánikát, mi is majd meglátjuk még. Szóval nézzetek fel a YouTube-unkra, vannak főzős videóink, vannak játék videóink, vannak kóstolós videóink, van mit nézni bőven, de mindenféleképp gyertek, nézzetek vissza hozzánk holnap délután 5 órától a kis szülinapi ünneplős live-unkra. Keresek valakit, akit megnédelhetünk. Megyünk, megrédeljük PSC Hungary-t, éppen Coldy Call of Duty stream-el? Most néztem meg, de már nem emlékszem. Akartam még valamit mondani. Elfelejtettem. Nem emlékszem. Majd eszembe jut. Vagy nem. De mindegy. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, srácok. Imre, köszönöm szépen a... Szóval azt hiszem 35 hónap volt? T2-ben? Wow. Üdvözlöm az újakat is itt nálunk. Holnap ugye, mint említettem, várlak benneteket vissza szeretettel. Koldinak mondjátok, hogy kiküldött benneteket. Shadowlap csak még mindig. További kellemes hétvégét, szombat délután, meg minden, srácok. Puszi pacsi, szevasztok. Luka. Köszönöm szépen, sziasztok, srácok.